I just want to be out here where I can see most of you. Szerettem volna kicsit közelebb jönni, hogy mindannyiótokat láthassalak. We are going to go forth and back, Annamária and I, while I'm explaining a little bit. Folyamatosan fogjuk egymásnak adogatni a mikrofont, miközben néhány dolgot elmagyarázunk. And then we will be only us at the end together. És aztán pedig már csak egy valamit fogtok hallani. I would like to share a song together with you today. Szeretnék egy dalt megosztani veletek. It is a song that I have written quite some years ago. Ez egy olyan dal, amit jó néhány évvel ezelőtt írtam. The song is in Lemurian language. Lemúriai nyelven íródott. And the song is about the heart. It is about commitment to opening your heart and to be in your heart. A dal a szívről szól, és arról az elkötelezettségről, hogy a szíveteket megnyissátok, és ti magatok is a szívetekben éljetek. And I would tell you the words and the sounds of what I want you to sing with me. El fogom mondani, hogy milyen szavakat és hangokat szeretnék hallani tőletek. So Lemurian language is different from our language, that it doesn't work the same way. It is an experience more than words and letters. A lemúriai nyelv kicsit más, mint a miénk, sokkal inkább egy élményről, egy tapasztalatról szól, mint szavakról, amik betűkből állnak. So the words are Javanama. Javanama. You want to say this with me? Ezeket a szavakat kérem, hogy mondjátok velem, Javanama. Say this with me. Javanama. Javanama. How do you say beautiful in Hungarian? A kérdés az, hogy mondjuk magyarul azt, hogy gyönyörű, úgyhogy gyönyörű. So I will sing it first for you, and then we will do it together. Először én előadom nektek, aztán közösen fogjuk elénekelni. The song has two parts, one low and one higher. Két része van a dalnak, egy alacsony és egy magas. Javanama, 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 to invite all of you who would like to stand up, please do this now. Aki úgy érzi, hogy szeretne felállni az énekléshez, azt tegye meg most, kérem. So we can hear each other much better. Így sokkal jobban fogjuk hallani egymást, és sokkal jobban fogjuk érezni egymást. All right. So, everyone. Mindenki együtt. This is where we begin. Ezen a hangon kezdjük. Come. Javanama, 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 Javanama,
hangosabb. Shavana, beautiful. Gyönyörű. Shavanama, Shavanama, Shavanama. Bellissimo, italiano. Olaszul is gyönyörű. So, number one. Ti vagytok az egyes csoport. Budapest. Okay? We begin. Az egyes csoport kezd. We begin. And when I look like, then you come. És amikor nagy levegőt veszek és rátok mutatok, a kettesek. Perfect. Moment. Na. Shavanama, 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 Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. Can you feel the heart? Érzitek a szívet? Not just nature, Nem csak a természetet, but close by is the beating stone. hanem a közelben lévő dobogó követ. There's no central point where you feel this. Nincsen egy olyan középpont, ahol ezt érezni It's a feeling fogjátok. of the region. Ez az egész régió érzete. And this is where the ley lines intersect. És itt metszik egymást a lejvonalak. Let's continue the discussion of a ley line past 2012. Beszéljünk egy kicsit többet arról, hogy 2012 után hogy alakultak a lejvonalak. Could it be that all of this talk of portals and ley lines have changed? Lehet, hogy a portálokról és a lejvonalakról alkotott tudásunk meg kell, hogy változzon. If ley lines belong to humanity, Ha a lejvonalak az emberiséghez tartoznak, wouldn't it make sense that humanity then would use them? akkor nem volna annak értelme, hogy az emberiség használja őket? Up to now, humanity has only observed them. De egész idáig csak megfigyelte őket az emberiség. They see they come together and they celebrate. Látják, hogy metszik egymást, és ők ezt megünneplik. But what about using them? De mi volna, ha használnák is? Change the subject. Témaváltás. We'll come back to it. De visszatérünk erre. History. Történelem. I told you that there was a reason I spoke of history. Mondtam, hogy okkal beszélek a történelemről. Physics tells you that time is a little different than you think. A fizika azt mondja, hogy az idő kicsit máshogy működik, mint gondoltuk. In the quantum sense, time is being discovered as in a circle. A kvantum értelemben felfogott idő körkörösen megy. It's really not linear like you think. Nem lineáris, mint gondoltuk. In fact, the circle goes around and sometimes has the energy of repetition. Épp ellenkezőleg a kör folyamatosan megy körbe, és épp ezért ismétli önmagát. Scientists have written about this. Tudósok is írtak erről. It's why things keep happening much the same.
Ezért van az, hogy sokszor történnek hasonló dolgok. In fact, there's some historians who've seen this, Valójában történészek is észrevették már ezt. and they say this is why war continues. Azt mondják, hogy ez a magyarázata a folytonos háborúzásnak. A smarter human race would learn from one war and not do it again. Egy intelligensebb emberiség már egy háborúból tanult volna, és nem ismételni őket. But the bias of time presses on the human consciousness. De az idő iránti elfogultság nyomást gyakorol az emberiségre. And war then repeats itself and repeats itself and repeats itself. És ezért van az, hogy folyamatosan ismétli és ismétli magát a háború. Almost like the smartest species on the planet doesn't understand. Úgy tűnik, mintha a földgolyó legintelligensebb faja nem érteni ezt az egészet. This has a merit to the science behind it. Ez a benne rejlő tudományos magyarázat miatt van. If time is in a circle, you keep going over the same energies and the same energies. Mert hogyha cirkulárisan megy az idő, akkor mindig ugyanazokon az energiákon haladunk keresztül. 2012 was a marker, De 2012 egy marker volt. a prophecy of the planet A bolygóra vonatkozó jóslat, from ancient indigenous amely a régi ősi népektől származott, who measured consciousness literally with the stars. akik a tudatot a csillagokkal mérték. One layer was 5,125 years. És egy réteg 5126 év volt. I just gave you the length of the Mayan calendar. Most a maja naptárba vezettelek be benneteket. And other ancients also noticed it. És más ősi népek is észrevették ezt. That at the end of 2012, if humanity made it, things would change. De azt elmondták, hogy ha megéri az emberiség 2012-t, akkor megváltoznak a dolgok. Not just a little, Nem kicsit, a lot. hanem nagyon. There would be things that happened you wouldn't expect. Váratlan dolgok történnek majd. There would be things that were positive, and also you would think things that happened were negative. Vannak bizonyos dolgok, amik valóban pozitívak, de azóta bekövetkeztek negatív változások But you is couldn't measure szerintünk. light and dark. It simply would be all stirred up. De már nem tudjuk a sötétséget a fénytől elválasztani, mert minden felkavarodott. Many would go into fear because they didn't recognize anything they'd seen before. És mondták, hogy sokan félni fognak, mert nem ismerik föl a korábbi megszokott dolgaikat. Some would fear what they thought was happening. És sokan attól félnek, hogy az következik be, amit ők Let me gondoltak. tell you what is happening. De hadd mondjam én el, hogy mi történik. You have simply shifted a dimension of time. Egyszerűen idődimenziót váltottatok. This was the prophecy. Ez volt a jóslat tartalma, That history would not repeat itself past 2012. hogy 2012 után már nem ismétli magát a A történelem, new consciousness of humanity would exist. mert hogy már új tudatosságra tesz szert az emberiség. And very slowly you'd see it. És lassan, ugyan, de fogjátok ezt látni. Dear ones, there's only one part of this I want you to remember. Kedveseim, csak egy valamire szeretném, hogy ebből The emlékezzetek. history of Hungary Magyarország történelmére. is somewhere else. Az valahol máshol zajlik. It is not yours anymore. Már nem a tiétek. In that it does not need to repeat. Ilyen értelemben nem kell The megismétlődnie. old track of time is not coming back. Mert a korábbi idők már nem térnek But a vissza. new one is here. De már itt van egy új. Change the subject. Ismét témát váltok. Back to the ley lines. Visszatérünk a lejvonalakhoz. How long is a ley line? Milyen hosszú egy lejvonal? That's a good question. Jó kérdés. Is it possible that the Lehetséges, ley line goes past the northern hemisphere into the south? hogy a lejvonalak az északi féltekéről átérnek a délire. Do you want to know the prophecy of the Maya?
Szeretnétek tudni a maják jóslatát? also of the Lakota, Vagy a lakotáké? also of the Navajo, Vagy a navahóké? and so many from the south, És sok más déli jóslatot? that there'd come a time El fog jönni egy idő, when the sweetness of both hemispheres would join. amikor az édessége a két féltekének So you egyesül. would no longer have a war planet. Tehát már nem egy háborúzó bolygótok This lesz. is what's happening. Ez az, ami most történik. Slow. Lassan, Don't watch your news de nem a híreket kell néznetek, because they will give you the worst things to look at. mert azok mindig a legrosszabb dolgokat hozzák They elétek. won't even recognize the things that are starting that are so positive and so wonderful. Egyáltalán nem vesznek tudomást a most kezdődő dolgokról, amelyek annyira pozitívak, annyira csodásak. They have the bias of time. Mert hogy ők is elfogódottak időben. If something good happens, they'll say, well, yeah, but not for long. Ha valami jó történik, azt mondják, ez nem fog sokáig tartani. That's a bias. Ez is egyfajta elfogultság. How long is a ley line? Milyen hosszú tehát egy lejvonal? The ones that join together in this portal, Azok, amelyek itt érnek össze ebben a portálban, that are human lines of intersection, amelyek egymást metsző emberi vonalak, go all around the world. az egész világot körbeérik. And part of the intersection is right here in Hungary. És az egyik metszéspont éppen itt van Magyarországon. And it's been there in preparation for you. És ez nektek készült. I'm going to rename ley lines for you, Hungarian. Most átnevezek nektek lejvonalakat, In magyarok, this new energy, az új energiában, without a repeating history, ahol nem ismétlődik a you're történelem, building a new history. új történelmet építetek. Ley lines are now transmission lines. És a lejvonalakat mostantól nevezzük átadó vonalaknak, And the sweetness of this culture is right on them. Olyan adóknak, amelyeken ezt az édességet sugározzátok a kultúrátokból. Delivering that compassion and sweetness all through the planet. És ezt az édességet és együttérzést az egész világnak I eljuttatjátok. want you to look at the logic of this as we close this channel. Szeretném a közvetítés végére megvilágítani ennek a logikáját. Where there is great compassion, wisdom, experience, and knowledge, Ahol van együttérzés, bölcsesség, tapasztalat és tudás, the fastest way to share it energetically with the planet is a ley line. azt a leggyorsabban az egész bolygóval lejvonalakon keresztül Listen, lehet megosztani. it's not Figyeljetek rám, linear. ez nem lineáris. Don't leave this channel and ask, well, how do I use it? When do I use it? And where? Ne az legyen a kérdésetek, miután befejezem, hogy hol, mikor, mire, miért használom ezt. You're using it right this moment. Hiszen már most ebben a pillanatban is The használjátok. compassion and the experience of what Hungary has been through. Azzal az együttérzéssel és tapasztalattal, amivel Magyarország már You're not sharing rendelkezik. suffering with the world. És ti nem szenvedést osztotok meg a világgal, You're sharing that which the suffering has created, which is now joy. hanem azt, amit a szenvedés Understanding. eredményezett, örömöt, megértést, You know what you want, not what you don't want. és hogy tudjátok, hogy mit akartok és mit Who nem. else knows better how good this is? Ki más tudná jobban, hogy ez milyen jó. To be able to share it now És képesek vagytok már most megosztani. with those who have never had this experience. De azok, akik sosem tapasztalták, amit It's a ti, mature, beautiful culture titeket egy érett, gyönyörű kultúraként filled with érzékelnek, experience of what is right. aki már megtapasztalta, hogy mi a helyes. And this place you sit És ez a hely, ahol most ültök, is where it's being spread slowly. az ennek a megosztásának és lassú elterjesztésének helye. Dear ones, you're not alone. Kedveseim, nem vagytok There's other ley egyedül. lines. Vannak további lejvonalak, There's other chakras. vannak további csakrák, But you're sitting on this one. de ti ennél ültök,
And now you know why the ley lines were created at all. És most már tudjátok, hogy miért teremtették a lejvonalakat. There come a time when you'd be able to transmit the wisdom of your culture. Mert tudták, hogy eljön egy pillanat, amikor már tudnotok kell továbbadni a kultúrátok bölcsességét. To those who don't have it. Azoknak, akik nem rendelkeznek vele. Through the intersection of the ley lines that are right here. És a lejvonalak meccéspontja, amin keresztül ezt megtehetitek, itt You don't van. have to visit this place, dear ones. De nem kell ehhez ezt a helyet It fölkeresnetek. comes with the culture, spread all over this land. Mert a kultúrában, ami az egész földeteken megtalálható, Pay no attention to the borders today. mindez megvan, nem kell a mai határokat nézni. We're talking about the Hungary of the past, the present, and the future. Hiszen mi most a múltbeli, jelenbeli és jövőbeli Magyarországról You started a beszélünk. new circle of time. Már elkezdtetek egy új időkört, Only this time, de most it starts with a higher level of light than it ever sokkal did before. magasabb a fény szintje, mint valaha korábban. Finally, Végül there will be those who do not believe it. lesznek, akik nem hiszik ezt el. Give this time. De adjatok időt, Let your children look back mert mikor a gyerekeitek visszanéznek erre, and see this time és látják a mostani as the időket, beginning of a new planet egy új bolygó kezdetének fogják and látni. a time in Hungary Főleg itt Magyarországon, like it never has seen before. ahol olyan idők járnak, mint még soha. Light is more powerful than dark today, Ma a fény hatalmasabb, mint a sötétség. and the light is coming from so many good places, És a fény számtalan jó helyről jön. and this is one of them. És ez egyike azoknak. And so it is. És ez így van.